I'm very happy to be here to preach and meet old friends. Nagyon örülök, hogy itt lehetek, hogy én hirdethetem az igét, sok-sok régi jó baráttal találkozhatok. My pastor has been visiting us every year since we've been here. His name is Jeff. Ugye, amióta itt élünk Magyarországon, az otthoni lelkészünk, Jeffnek hívják, évente jött mindig látogatóba hozzánk ide. And he was very sad not to be able to come this year. És nagyon szomorú volt, hogy idén nem jöhetett Magyarországra. And the reason he is not able to come this year is because he has cancer. Mégpedig azért nem jöhetett, mert rákos. And he will not recover. És ebből már nem fog felépülni. What do we do in times like that? Mit csinálunk ilyen helyzetekben? What does our faith matter in times like that? Mit számít a mi hitünk ilyen időkben? This morning we're going to be in Mark chapter 5. Ma reggel a Márk evangéliumának az 5. fejezetéből fogunk olvasni. Starting in verse 21. 5. rész 21. versétől. And we are going to look at two people who exhibit great faith in the Lord at a very difficult time. És két olyan embert fogunk látni, akik egy nagyon nehéz időben igazi hitről tesznek bizonyságot. And then we're going to look at a group that lacked faith. Aztán pedig látni fogunk egy olyan csoportot, akikben nem volt meg a hit. And we're going to see the effects of those two differing responses. És azt is látni fogjuk, hogy ez a hitnek megléte, vagy nem megléte, milyen hatással van rájuk. And so the first person that we're going to look at is an unnamed woman. Az első ember, akit látunk, az egy ismeretlen, pontosabban egy meg nem nevezett nő. In Mark chapter 5 verse 21 it says, "And when Jesus had crossed again in the boat to the other side, a great crowd gathered about him, and he was beside the sea." Tehát Márk 5:21. Amikor ismét átment Jézus a hajón a túlsó partra, nagy sokaság gyűlt hozzá a tengerparton. Before this, Jesus has performed great miracles. Ugye közvetlen ezelőtt Jézus hatalmas csodákat tett. He calmed a storm simply by speaking. Pusztán a szavával lecsendesítette a tengert. And now he has crossed back over from performing those great miracles. És most visszajött úgymond onnan, ahol a csodákat tette. And on his way he meets a ruler of the synagogue. És ahogy útközben halad, látjuk, hogy találkozik egy zsinagógai elöljáróval. So in verse 22 it says, "Then came one of the rulers of the synagogue, Jairus by name, and seeing him, he fell at his feet and implored him earnestly, saying, My little daughter is at the point of death. Come and lay your hands on her, so that she may be made well." Ekkor történt, hogy odament hozzá egy zsinagógai elöljáró, név szerint Jairus. És amint meglátta őt, lábához borult, és így esedezett: "Az én lánykám halálában, jöjj, tedd rá a kezedet, hogy meggyógyuljon és éljen." And he went with him, and a great crowd followed him and thronged about him. Jézus el is ment vele, és nagy sokaság követte őt, majdnem összeszorították. Now, I said we were going to be talking about the faith of an unnamed woman. Ugye ezzel előbb azt mondtam, hogy egy meg nem nevezett nő hitéről fogunk mindjárt beszélni. So why are we talking about this powerful man named Jairus? Akkor hogy jön a képbe ez a hatalmas, ugye, tekintélyes elöljáró Jairus? It's because on his way to help Jairus, this woman interrupts. Hát azért, mert ahogy Jézus elindul, hogy segítsen Jairusnak, ez a nő úgymond közbelép, vagy félbeszakítja ezt a történetet. Verse 25. 25. vers. "And there was a woman who had a discharge of blood for 12 years, and who had suffered much under many physicians, and had spent all that she had, and was no better, but rather grew worse." És egy asszony, aki 12 év óta vérfolyásos volt, sok orvostól sokat szenvedett, és minden vagyonát rájuk költötte, de semmit sem javult, sőt inkább még rosszabbul lett, amikor Jézus felől hallott, a sokaság háta mögé került, és megérintette a ruháját. This woman had suffered so much for so long. Túl sokáig, túl sokat szenvedett ez a nő. Verse 27, she had heard the reports about Jesus and came up behind him in the crowd and touched his garment. For, she said, "If I touch even his garments, I will be made well."
Tehát amikor Jézus felől hallott a sokaságban, háta mögé került, és megérintette ruháját. Mert azt gondolta, ha csak ruháját érintem is, meggyógyulok. Look at her great faith. Nézzétek meg, milyen hite van. She has heard about Jesus. Hallott Jézusról, And she believes that if she touches just his garment, not even him, just his garment, she will be made well. és elhiszi, hogy ha csak a ruháját megérinti, még csak nem is Jézust, hanem csak a ruhájához valahogy hozzá tud férni, és megérinti, meg fog gyógyulni. And so this is what she does. És éppen ezért pontosan ezt is teszi. And immediately the flow of blood dried up, and she felt in her body that she was healed of her disease. És azonnal megszűnt vérének folyása, és megérezte testében, hogy meggyógyult bajából. And Jesus, perceiving in himself that power had gone out from him, immediately turned about in the crowd and said, "Who touched my garments?" Jézus pedig azonnal észrevette, hogy erő árad ki belőle, megfordult a sokaságban, és azt kérdezte, ki érintette a ruhámat. The amazing thing about this miracle is that Jesus didn't even agree to it. A leglenyűgözőbb ebben a csodában az az, hogy úgymond Jézus nem is vett benne részt aktívan. He's walking on the way to another man's house. Hiszen ő éppen egy másik embernek a háza felé tartott, hogy neki segítsen. This woman doesn't ask him to heal her. A nő nem szólítja meg, hogy kérlek segíts, vagy gyógyíts meg. She touches his garments and she's healed. Megérinti a ruháját és meggyógyul. And Jesus asked this question, "Who touched my garments?" Jézus fölteszi a kérdést, ki érintette a ruhámat? And now we have the disciples. És itt jönnek a tanítványok. As you're reading through Mark, you see the disciples they don't get it yet. Ugye az ember, ahogy a Márk evangéliumát olvassa, észreveszi, hogy még nem állt össze a kép a tanítványoknak teljesen. Verse 31, and his disciples said to him, "You see the crowd pressing around you, and yet you say, 'Who touched me?'" Tanítványai ezt mondták, 31. vers, látod, hogy a sokaság szorongat téged, és azt kérdezed, ki érintett meg engem? So they've seen him cast out demons. Tehát eddigre már látták, hogy démonokat űz ki Jézus. They've seen him calm a storm simply by speaking. Látták, hogy csak a szavával képes egy vihart lecsendesíteni. Yet in this moment they don't believe that he knows what he's talking about. De ebben a pillanatban megkérdőjelezik, hogy Jézus, hát most tudod egyáltalán, miről beszélsz? But in verse 32, Jesus essentially ignores them. De aztán látjuk, hogy Jézus lényegében figyelmen kívül hagyja ezt a reakciójukat. He doesn't answer them, but it says, and he looked around to see who had done it. Nem is válaszol nekik, hanem 32, Jézus körülnézett, hogy lássa, ki tette ezt. But the woman, knowing what had happened to her, came in fear and trembling and fell down before him and told him the whole truth. And he said to her, "Daughter, your faith has made you well. Go in peace and be healed of your disease." Az asszony pedig, mivel tudta, hogy mi történt vele, félve és remegve előjött, leborult előtte, és elmondta neki a teljes igazságot. Ő pedig azt mondta neki, lányom, a te hited megtartott téged. Eredjél békével, a bajodból meggyógyulva, légy egészséges. So she falls at his feet and tells him about the suffering that she had had for so many years, and that she knew that if she just touched his garment, she would be healed, and it happened. Leborul a lábai elé, és elmondja neki, hogy évek óta mennyit szenvedett, és hogy abban bízott, hogy ha csak megérinti a ruháját, akkor meggyógyul, és ezt tette, és meggyógyult. And just as she had said, "I know if I touch his garments, I may be made well," it says, Jesus says, "You're healed of your disease, and you are well." És ahogy korábban olvastuk a kifejezést, azt mondja, ha csak a ruháját érintem is, meggyógyulok. Most ezt mondja Jézus, bajodból meggyógyulva, légy egészséges. And this word well doesn't just mean being healed, but being made whole. És ez a meggyógyulok, vagy az egészséges szó, ez nem csak arra utal, hogy a testileg egészséges, hanem hát ahogy a magyar szó régen jelenthette, hogy egészséges, az egész lelkében, testében. Because of this disease that she wasn't able to participate fully in Israel's worship and in the community. Ugye a betegsége miatt nem vehetett részt
még az istentiszteleteken sem, Izrael népével együtt nem lehetett. Now it's important to know that it wasn't just faith in general, it was faith in Jesus. Fontos azért megfigyelnünk, hogy nem csak egy valamilyen hitről van itt szó, hanem Jézusba vetett hitről. Now we see the effect of the faith of an important man. Most pedig egy embernek, egy tekintélyes ember hitének a hatását, a jelentőségét fogjuk látni. So you remember how we started with Jairus pleading with Jesus to come and heal his daughter because his daughter is at the point of death. Ugye emlékeztek, a történetünk ezzel az emberrel, Jairussal kezdődött, aki könyörgött Jézushoz, hogy jöjjön, mert halálán van a lánya. This is time sensitive. Úgyhogy itt az idő számít. And yet Jesus stops on the way. És Jézus mégis megáll útban a háza felé. I don't know about you, but if I was Jairus, I might be thinking, why are we stopping? Nem tudom, ti hogy vagytok vele, de ha az én lányomról lenne szó, akkor tuti az járna végig a fejemben, hogy most miért álltunk meg. I personally don't think we need to investigate who touched your garments. I think we need to keep going. Most mindegy, hogy ki érintette meg a ruhádat, Jézus, inkább menjünk. And verse 35, it says, while he was still speaking, talking to the woman, there came from the ruler's house some who said, your daughter is dead. Why trouble the teacher any further? 35. vers. Még beszélt, amikor megérkeztek a zsinagóga előjárójának házától, ezzel az üzenettel, leányod meghalt. Miért fárasztanád tovább a mestert? Jesus has just said, daughter, your faith has made you well. And now we see them coming and saying, your daughter is dead. Jézus éppen most mondta a nőnek, hogy lányom, meggyógyultál. One daughter is healed and one daughter is dead. És erre jön a hír, hogy a lányod meghalt. Egy meggyógyult, egy meghalt. And Jairus faces this test of faith, whether or not he will keep going with Jesus. És Jairus bizony itt az ő hite próbájával néz szembe. Most akkor tovább megy, vagy föladja. So I am 35 years old. Én 35 éves vagyok. And I decided to start skateboarding with my kids. És elhatároztam, hogy én a gyerekeimmel gördeszkázni fogok. This is a very bad idea. Ez egy nagyon rossz ötlet. But I'm doing it anyway. De akkor is csinálom. And the thing about skateboarding is it's very frustrating. A gördeszkázásban az egyik... a gördeszkázás az egy nagyon frusztráló dolog tud lenni. You have to try the same thing over and over and over again before you have any success. Mert mielőtt az embernek bármi sikerélménye lehetne, rengetegszer kell ugyanazt újra és újra megpróbálni és elrontani. And I also found out that it hurts. És arra is rájöttem, hogy nagyon tud fájni a dolog. My wrist still hasn't fully healed. A csukló még a mai napig nem gyógyult meg teljesen. And a lot of people tell me, you're too old, you should stop this. Nagyon sokan mondták már, hogy de ez már túl öreg vagy, légy szíves, hagyd abba. And as we go on in our Christian lives, we'll see that sometimes it is frustrating. És ahogy éljük a hívő életünket, látni fogjuk, hogy néha bizony nagyon frusztráló. And sometimes it hurts. És néha nagyon fáj. And we will be tempted to give up. És ott lesz a kísértés, hogy feladjuk. And people around us will tell us to give up. Meg akik körülöttünk vannak, ők is azt fogják mondani, hogy add fel. So what do we do? Mit fogunk csinálni? Well, let's see what Jairus does. Nézzük, hogy Jairus mit csinál. Jairus keeps going. Ugyanis Jairus nem adja fel. We'll see this in a minute. Mindjárt meglátjuk. But in verse 36, but overhearing what they said, Jesus said to the ruler of the synagogue, do not fear, only believe. Jézus pedig, ahogy hallotta azt, amit mondtak, így szólt a zsinagóga előjárójához, ne félj, csak higgy. And he allowed no one to follow him except Peter and James and John, the brother of James. They came to the house of the ruler of the synagogue, and Jesus saw a commotion, people weeping and wailing loudly. És senkinek nem engedte, hogy vele menjen, csak Péternek, Jakabnak és Jánosnak, Jakab testvérének. Amikor megérkeztek a zsinagóga előjárónak házához,
és látta az űrzavart, a sok siránkozót és jajgatót, there is no doubt that this girl is dead. nem volt kérdés, hogy ez a lány meghalt. They've already started the mourning process. Már elkezdték a síratást. 39, and when he had entered, he said to them, "Why are you making a commotion and weeping? The child is not dead, but sleeping." And they laughed at him. Bement és így szólt hozzájuk. Miért zajongtok és sírtok? A gyermek nem halt meg, csak alszik, de azok kinevették. This is a different word for sleep that is commonly used in the Bible to indicate death. Az alszik kifejezés egy kicsit más szó, eltérő szó, ami nagyon gyakran a Szentírásban a halálra utal. This is the word for sleep, like normal sleep. It's temporary. Azaz pont összekevertem. Tehát van egy szó a Szentírásban, hogy elaludt valaki, ami gyakran arra utal, hogy meghalt valaki, de itt a Szentírás és itt Jézus nem ezt a szót használja, hanem egy nagyon általános, tényleg csak alvásra utaló szó. It doesn't mean that Jesus doesn't know she's dead or really thinks she's just sleeping. Nyilván nem azt jelenti, hogy Jézus ne tudná, hogy valójában meghalt ez a lány, vagy tényleg azt hiszi Jézus valamiért, hogy csak alszik. He's pointing out that this is temporary. Hanem arra utal, hogy ez csak ideiglenes. And just like the disciples, this mourning crowd, they don't get it. És ahogyan a tanítványokra utaltunk, most erre a tömegre is ezt kell mondanunk, hogy még nagyon nem fogták fel, hogy mi zajlik itt. Verse 40, continuing, but he put them all outside and took the child's father and mother and those who were with him and went in where the child was. Tehát 40. vers, ő mindenkit kiküldött, maga mellé vett a gyermek apját és anyját és a vele levőket, és bement oda, ahol a gyermek feküdt. So Jairus has not given in to the discouragement of the messengers or this group that is mourning. Úgyhogy Jairus nem adta fel. Bár gyermek a halálhírét hozták, bár most a tömeg kineveti Jézust. Verse 41, taking her by the hand, he said to her, Talitha kumi, which means, little girl, I say to you, arise. Majd megfogva a gyermek kezét, azt mondta neki, Talitha kumi, ami azt jelenti, lányka, neked mondom, kelj föl. And immediately the girl got up and began walking, for she was 12 years of age. And they were immediately overcome with amazement, and he strictly charged them that no one should know this, and told them to give her something to eat. A lányka azonnal felkelt és járt, mert 12 éves volt már, azok pedig szinte magukon kívül voltak a csodálkozástól. De ő szigorúan megparancsolta nekik, hogy ezt senki meg ne tudja. Majd azt mondta, hogy adjanak a lánykának enni. Now why do we need to know that the daughter is 12 years old? Miért kell tudnunk ezt a részletet, hogy a lány 12 éves volt? Does it matter if she was 13 or 11? Számít, hogy mondjuk 13 vagy 11 volt? The reason why Mark is telling us her age is because you remember that the woman had suffered for 12 years. Azért van jelentősége annak, hogy 12 éves a lány, mert emlékeztek, mit mondott a vérfolyásos nő? Hogy már 12 éve szenved a betegségében. The woman and Jairus are opposite in almost every way. Jairus és a nő szinte mindenben egymásnak ellentétei. She's not named, she's a woman, she's on the outskirts of society. Ugye a nevét se tudjuk, nő, ő a társadalom szélére szorult. Jairus is a man, he's powerful, he's the leader of the synagogue. Ugye Jairus meg férfi, tekintélyes, a zsinagóga előjárója. But what is not opposite is their faith. Viszont ami nem ellentétes bennük, az a hitük. And Mark is putting these two stories together to show that their faith is the same, their faith in Jesus. És Márk szándékosan egymás mellé teszi nekünk ezt a két történetet, hogy lássuk, hogy a hitük az ugyanaz. But right after this, I should mention, he says not to tell anyone because he doesn't want people to come to wrong conclusions about who he is. Ugye a végén azt mondja, hogy ne mondják el senkinek, mert Jézus nem akarta, hogy a tömeg rossz következtetéseket vonjon le, hogy hú, vajon ki lehet, hogy ő kicsoda valójában. He's still teaching his disciples who he is. Hiszen még a tanítványainak is folyamatban van az, hogy tanítja őket, hogy kicsoda ő.
And they don't get it yet, so it's really important that it's Jesus who keeps telling people who he is. És a tanítványok még nem értették meg, hogy kicsoda Jézus valójában, úgyhogy Jézus nagyon fontosnak tartsa, hogy ő közölje, ő tanítsa meg a tanítványoknak és mindenkinek, hogy kicsoda ő valójában. But now we go on into chapter 6. De olvassuk tovább a 6. fejezetet. And we're going to see a group that lacked faith. És látni fogunk egy olyan csoportot, akikben nem volt meg ez a hit. Chapter 6, he went away from there and came to his hometown, and his disciples followed him. And on the Sabbath he began to teach in the synagogue, and many who heard him were astonished, saying, "Where did this man get these things? What is this wisdom given to him? How are such mighty works done by his hands? Is not this the carpenter, the son of Mary, and brother of James, and Joseph, and Judas, and Simon? Are not his sisters here with us?" And they took offense at him. Azután eltávozott onnan a szülővárosába ment. És oda ment. A tanítványai is követték. Amikor eljött a szombat, tanítani kezdett a zsinagógában, és sokan, akik őt hallották, álmélkodva mondták, honnan vette ezeket? Miféle bölcsesség adatott neki, hogy így csoda dolgok történnek a keze által? Nem, de ez az ácsmester és Mária fia, Jakabnak, Józsefnek, Júdásnak, Simonnak pedig a testvére. És nem, de itt élnek közöttünk nőtestvére is. És megbotránkoztak benne. They're saying, who does this guy think he is? Kinek képzeli magát ez az ember? Ezt mondják. How is he able to do these things? Meg hogy tud ilyeneket csinálni? We know who this is. He's a normal guy, the son of a carpenter. Hiszen mi pontosan tudjuk, hogy ki ez. Hát egy ácsnak a fia. There's a saying that we have in English, familiarity breeds contempt. Van az angolban ez a kifejezés, amire még nem találtam magyar szólást, de azt jelenti, hogy ha valamihez hozzászoksz, akkor előbb-utóbb túlságosan megszokottá válik, sőt, még az is lehet, hogy meggyűlölöd. Which is essentially what Jesus says in verse 4. Jézus lényegében ezt kommunikálja a 4. versben. And Jesus said to them, "A prophet is not without honor except in his hometown and among his relatives and in his own household." Mondja Jézus, csak a maga házában, rokonai és saját háza népe között nincs becsülete a prófétának. And he could do no mighty work there except that he laid his hands on a few sick people and healed them, and he marveled because of their unbelief. Nem is tehetett ott semmi csodát, csak néhány beteget gyógyított meg, kezét rájuk helyezve, és csodálkozott hitetlenségükön. So this is quite amazing, given what we know about Jesus from Mark, that it says he could do no mighty work there. Elég lenyűgöző ezt így olvasni Márktól, tudva, hogy tehát már mi tudjuk, hogy kicsoda Jézus és mire képes, és azt olvassuk, hogy nem is tudott sok csodát tenni közöttük. Except heal a few sick people. Csak meggyógyított pár beteget. Only with Jesus would that be not a big deal. I'm sorry? Only with Jesus would that not be a big deal. Ja igen, tehát ugye csak néhány embert gyógyított meg. Ugye amikor Jézusról beszélünk, akkor tényleg azt mondjuk, hogy hát ez nem nagy valami. But it's showing us that he chose to respond to belief. Viszont ebből meglátunk valamit, hogy Jézus úgy döntött, hogy az emberek hitére reagálva cselekszik. And that's why he could do no mighty work there. Not because he couldn't in and of himself, but because there was no belief. És ezért nem tudott csodát tenni. Nem azért, mert nem volt rá képes, hanem mert nem volt hitük, és ennek megfelelően reagált. So we see the effect of faith, which was healing and restoration. Látjuk tehát az első 2 történetben a hit eredményét, hatását, ahogyan meggyógyulnak emberek. And we see the effect of unbelief, lack of healing, lack of restoration. És látjuk a hitetlenség eredményét, a gyógyítás hiányát, a helyreállítás hiányát. So what do we do as disciples of Jesus? Akkor mit csinálunk mi, akik Jézus tanítványai vagyunk? So the disciples at this point, they don't get it. Oké, a tanítványok itt még nem fogták föl teljesen. And they have a choice at this point. De a döntés akkor is ott van előttük. Do they go with the messengers? Do they go with the mourners? Hogy akkor a hírvivőkre fognak hallgatni, vagy azokra a gúnyolódókra. Do they go with the Nazarenes? Vagy éppen a názáretiekre a názáretiekre hallgatnak. Or do they exercise the faith of this woman and Jairus?
Vagy ennek a nőnek, vagy Jairusnak a hitét gyakorolják ők is. And we have the same choice. És előttünk ugyanez a döntés van. Now, it's really important that we see and know that just because we have great faith in Jesus does not mean that we will get healed. Fontos tudni, tudjuk, hogy csak mert hitünk van Jézusban, ez nem jelenti azt, hogy automatikusan meggyógyulunk. These are miracles. Ugyanis ezek csodák. Miracles are not to be expected. A csodák, azok csodálatosak, tehát nem elvárhatóak. They're called miracles, not ordinaries. Tehát ezért hívják őket csodálatosnak, és nem pedig általánosnak. Okay. God can do it. Igen, Isten képes rá. But in this time where we're waiting for the return of Jesus, de ebben az időszakban, ahogyan Jézus visszajövetelét, visszatérését várjuk, we're waiting for our restoration. Várunk erre a helyreállításra. We're waiting for death to be defeated. Várunk arra, hogy legyőzessen a halál. But we, like Jairus and the woman, can have full confidence that Jesus will restore and defeat death. De Jairushoz, vagy a nőhöz hasonlóan 100%-os meggyőződésünk lehet, hogy Jézus bizony le fogja győzni a halál, és helyre fog állítani mindent. So what does that look like? Hogy néz ez ki? Well, I opened by talking about my pastor, Jeff. Ugye az elején beszéltem nektek a lelki pásztoromról, Jeffről. And as he's looking at the fact that he will die unless there's a miracle of the Lord, és ő is, miközben szembenéz azzal, hogy nem sokára meg fog halni, ha csak csodát nem tesz az Úr, he continues to have faith in God. Továbbra is hittel van Isten iránt. To have faith in Jesus. És hittel van Jézus iránt. To continue serving him. És szolgálja őt. And as he looks to death, he's not happy. És miközben szembenéz a halállal, nem örül neki. But he doesn't have to despair because he knows that he will be raised again. De nem kell elkeserednie, mert tudja, hogy fel fog támadni. And so as we go through life and we experience frustration and hurt and death, mi is szembenézünk és küzdködünk frusztrációval, szenvedéssel, halállal az életünkben. As disciples of Jesus, we don't have to despair. Mint Jézusnak a tanítványai, nem kell, hogy elkeseredjünk. There will be a time when Jesus looks at us and says, "You are made well, you are made whole." Mert eljön az a pillanat, amikor velünk is szó szerint szembenéz Jézus, és azt mondja, hogy teljessé lettél, meggyógyultál, egészséges vagy. So as disciples, because we know that, let's continue in our faith. És mivel mi Jézus tanítványai vagyunk, és ezt tudjuk, ne hagyjuk fel a hitet. Let me pray for us. Hadd imádkozzam. Lord, thank you so much for this example that we see in Jairus and the woman. Urunk, nagyon köszönjük azt a példát, amit ez a nő és amit Jairus állítanak elénk. Lord, you see that as we go through this life we have pain. Látod, hogy az életünkben bizony ott van a fájdalom. We experience death and loss. Ott van a halál, a veszteség. But we know that you care for us just as you did for this woman and for Jairus. De tudjuk, hogy törődsz velünk, ahogyan Jairussal, ahogyan ezzel a nővel törődtél. I pray that you will bring to our mind the truth that there will someday we will be free from disease and death. És kérlek, erősítsd bennünk azt a hitet és azt a tudatot, hogy egy napon minden szenvedéstől és haláltól megszabadulunk. Because of your son Jesus. A te fiad Jézus miatt. And it's in his name that I pray. Az ő nevében imádkozunk. Amen. Amen.